Na, sziasztok! Jó hétvégét mindenkinek először, és remélem, hogy ti is csináltok fasírtokat, meg ilyesmiket. Én most fasírtot csinálok. Meg fogom ebben a mai videóban mutatni, hogyan kell fasírtot bepazírozni, meg hogy milyen nagy legyen. Meg hogy ne legyen nagy, meg ne legyen kicsi, hanem ilyen közepes. Nem látszik a kezed. Elsőnek, mindjárt megmutatom, csak összegyúrom. Kb. Mondjuk, hát ilyen legyen. Ilyen. Nem annyira látszik, nem tudom, hogy látszik el kamerába. Így. Na és itt a panír. Láthatjátok. Én most így megfogom, nem csak így, amit akarjátok, én most így rászólom. Én nem szoktam izélni. Jó. Így, ide letesszük, tálcára is lehet letenni a fasítokat, amire is akarjátok. Én most tálcát teszem. Köszönjük. Sziasztok! Mindenkinek jó főzicskézést!